Sziasztok srácok, itt vagyunk újra a Super Meat Boy-ban. És következik az új pálya, még nem játszottam egy pályát sem, de az új map következik. Ó, elrabolták megint barátnőnket. De semmi gond, mert megyünk ki és kiszabadítjuk. Ez egy gyár lehet. Igen, The Factory. Jó van, 20 pálya. Meat Boy-on leszünk. Úgy rég játszottam már ezzel a játékába, belemeltek? Aha, nem. Jó, hogy kipróbáltam. De most mi előbb hogy mentem át? Szóval előbb hogy mentem át? Ja, így. Jaha, azok a leomlós blokkok. Hú, ezt nem tudom, hogy fogom megcsinálni. Még ötletem sincs. Ja, jó, király. Sikerült az első pályát is megcsináltuk. Na basszus. Fölfele kell menni, vagy lefele? Egyáltalán. Nézzük, hogy van lent. Itt essünk le. Ja, aha, kulcs. Hogy ez ilyen raktapassz. Sem szedjük fel, mert nagyon hosszú utat kéne bejárni hozzá. És véletlenül estem. Nem is olyan hosszú, de inkább szerintem csináljuk a pályát. Nem tudom, mi lehet ez a fehér cucc. Na, gyerünk már! De ez mi? Ne esd le! Ezt kontrollerrel mennyivel jobban lehetne játszani. Xbox kontrollerrel, van Xboxom, csak nincsen kábel a kontrollerhez. Szóval kind of sucks, de no problem. No problemo. Na, gyerünk már! Ide föl. Igen, a falról kell elugrani. Nem, így is lehet. De hát ez mi? Ugrottam. Ne. Jó. Hát de belveri a fejét a profon bossza meg. Hát ez nem igaz. És oda balra kell, ugye? Vagy itt jobbra. Jó. Második pálya készen van. Jöhet a harmadik pálya. Aha, ez egy futószalag.
Jaj, értem. Jó. Na már. Azért nehéz, mert ha nyomod a jobbrat, akkor nagyon gyorsan fut. Meg ugrasz, akkor meg igazából hogy lerassul. Ne! Mert az ugrás valamiért az ugrásnak a fizikáját nem számítja be a valós fizikába, szóval hogy alapból van egy erő, amivel megyünk. Azt valamiért nem számolja bele. Hú, ez visszafele, de szar, ezt most gondoltam csak bele. Ezen visszajönni még. Szerintem az még nehezebb lesz, mint... Asszony. Na az ott nagyon nehéz része szerintem. Ne. Hát, ez nem igaz. Na, sikerült megszerezni az első kulcsot. Tap. Nem sikerült. Megvan a kulcs. Bassza meg, ott miért ugrottam? Az a baj, hogy gyorsan akarok elindulni, és amiatt halok meg. Ahogy sprintelnem kellett volna. Jó, már értem, amikor visszafelé jövök, akkor ha nem akarok neki menni az ilyen szaroknak, és belefejelek, akkor eléggé nagyon sprintelnem kell. Sikerült! Nagyon király. A harmadik pálya volt, azt hiszem. Nem is számoljuk szerintem. Szóval, hogy... Aha, érdekes. Egyből, hogy odaérnek, ugrani kéne még egyet. Hopp, ide is. Bassza meg. Ne már! Nem láttam, hogy merre megy ez a szar. Na, mikor megyek most? És az is, ja, mindegyik a fal fele fog húzni, most már rájöttem. Igazából így. Basszus, pont akkor mentem bele. Na jó. Ez a pálya még meg lehet szerintem, nem olyan nehéz. Csak ügyesnek kell lenni. Oh, majdnem.
Sikerült. Nem is volt olyan nehéz. Ó. Ez mondjuk jó volt. Ez is lesz, mert egy kulcs is. Hogyha vissza akarunk jönni. Hogyha kell nekünk a Dark Zone, akkor ide vissza kell majd jönnünk. Ne! Még ott kell felmenni, nem? Úgy gondolom. Kívülre kellett volna estünk. Jó, essünk le, mert nagyon rossz lesz az idő. Na. Ígyni. És szerintem csak ezzel bírunk felmenni. Ha ott egyet ugranunk kell sajnos. Amit nem tettem. Na már! Még ez egy könnyű map. De lecsúszik. Jó, ide ugrunk valahol tetejére. Ez az. Sikerült. Következő pálya. Ó! Aha. Jó, ott egyből el kell nyomni majd balra. Nem már. Hát jobbra kell ott nyomni. Utolsó. Rontom el mindig. Itt jobbra. De nem igaz, nem bírom. Vagy ugorjak? Akkor mi van, hogy ugrok? Tudok erről ugrani egyáltalán? Tudok, aha. Szerintem ott ugrani kell akkor. De ott miért áll ki az úgy? Nem fel tudok én itt előbb jönni róla? Legyen nagyon nehezen. Ha előtte el kell kezdenem nyomni. A jobbrát, sokkal előtte. Vagy ugó. Ez az sikerült. Ott majdnem belementünk. De végül nem. Ezt hogy kellene csinálni? Ja, ugrani a végére, ugye? Ez nagyon nehéz. Jó. Basszom. Na, ez nagyon nehéz ez a map. Sajnos. Na. Előbb nem tudom, hogy csináltam. És mit kell? Hova kell menni? Gondoltam, hogy arra kell, utána. De nem sikerült, ugranom kell ott is talán. De ne itt a legvégén. Vagy várjunk, hogy is kell? Szóval megyek és húzom jobbra egyből. Nem.
fölmegyek rá, és ugrok, nem? Talán egy sprinttel ugrok. Na, és ezt nem tudom, hogy csináltam. Aha, ez egy jó, hogy egyre mélyebbre megyek, nem? Egyre magasabbra ugrok. Szerintem igen. Jó, most átugrunk. Fuck! Hát ez nem igaz. Na. Két szíves. Nem tudom, hogy ugrok így át. Nem tudom, mit nyomok. Shiftet kell nyomni, akkor nem tudom. Nem, itt nem jó. Így a jó, de nem tudom, hogy ezt hogy csinálom. Csak simán fölmegyek rajta. De nem jó, mert úgyse érem el. És itt se. Valamit csinálok. Space nyomom a levegőben. Ó, tudjátok itt? Switch character. Szerintem ezzel könnyebben meg lehet csinálni. Na, gyerünk. Majd itt ezen nem is lehet. Lehet ezzel nehezebb. De nem hiszem. De szerintem ezen nem ezzel már egy elsőre sem bírok átjutni. Akkor csináljuk tovább a midboy-ja. Mondjuk ezzel se bírok. Fuck you. Nem igaz. Nem jó. Valami nem jó. Most jó. Nem tudom, shiftet is nyomok, space-t is nyomok. Ne. Aha, shiftet is, meg a space-t is nyomni kell, csak így repül. Nagyon jó. Rá kellett jönni a technikára, lőnek is. Jó, sikerült. Valami nagyobb rakéta. Ne, és belementem abba a cuccba ott. Mert megijedek a rakétától, az a gond. Most már nem lő. Kulcs, menjünk le. Ez az, sikerül. Az a baj, egyből lelő. Ugorni kell. És ott nem kell ugorni. Jó. Akkor itt le ugorni kell, és nem kell ugorni. Érdekel, hogy hanyadik pályán vagyunk. Exit map. Jó. 10. pálya. Szerintem ez lesz az utolsó most, amit megcsinálok.
De beleugrok pont a tölténybe. Nem, egyből ugrani kell. Egyből gyerekek, ugrás. Nem jó. Futok. Bassza meg. Vagy futnék vissza csak. Ott ugranom kellett volna. Jó, menjünk le. Csap meg azt az ötszét. Ha egy fölnök is endülök, akkor nem könnyebb. Vagy nem tudom átugrani? Ez egy érdekel. De! LOL! Ez de őkek. Nagyon jó. Bassza meg. You piece of shit. Nem adja. Ne! Már pedig nagyon a végén voltam. De miért ugrok mindig ilyenkor, amikor lő? Most is. Fölöslegesen el kell sprintelni csak a picsába. És most is nem tudom miért ugrottam. No. Meg kéne ezt már csinálni. Miért lő szét? Sprint. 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 Azaz! Fú, sikerült. Megnézzük, hogy néz ki a következő map. Hát nem valami biztató. Na jó van, még egyszer próbálkozok ezzel, aztán ezt vissza kell ugrani, ugye? Konkrétan vizes már a billentyűzetem. Na jó van. Ennyi lett volna már a srácok. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, akkor lájkoljátok. Ha újak vagytok, iratkozzatok fel, hogy egy videót se hagyjatok ki. Én Sinti voltam. Sziasztok!